Hagyjak egy fotót? Van? Lehet? Hagyjak egy fotót? Ne. Légy szíves! A Feri írt nektek egy dalt. De le is játszom még. És nem fogjátok felismerni. De hát, ha mégis. De mindegy, bocs. Mehet, hogy az Ági még... Nem, ő csak kitölti az időt. Csak hogy megtenni a plajgombot. Ja, hogy van ilyen... Inkább én állom meg a sokkal Most lesz, mint a többi. A két segítő között gyújt itt némi lány. Amikor nem látják, helyette mindig egymás bámulják. Én már most látom, hogy nem lesz ez így jó. Szabadon szereződsz, és vége lett. Igaz, hogy a két fiatal majd belebetegedett. Hosszan felejtettek, s nem tudták, nem sejtették még a kis kuták, hogy Isteneinkben ma végül minden fel. Ferencieken, s vicceljétek ki a fene jön szenvedelem. Kár, hogy holnap elmegyek, s ez a káros hazudni, ha nem leszek. Ferencieken, képzeljétek, hogy a utca jön szembe velem. Bámulom a fényben, hogy Jóisten is nekem szánta éppen. Mennyi? Jóisten is nekem szánta éppen. Jaj, Ez van, hogy jelen? Hajok kiadás! Most mit írjuk? Unalmas Bergenben úgy mennék már haza. Gégelje lehetja az e-mailek haga. Ez akar tőlem egyet s más. Elhívom, hogy játszunk egy papás magást. Elfülletlen felé drága halányom. Majd életem, ha kéred neked bátran odállom. Mikor jön a melegő. Szakállam közben egyre csak hosszabbra nő. Nincs meg a borotvám, úgy nézek ki már, mint egy oroszlán. De utcaéken ezt szereti, a szolgállam az ujjajára tekergeti.